911-es széria második generációja 1974-től 1989-ig gyártódott, és egy elég széles időintervallumot foglal magába. 2.7-es, 3 literes motorral szerelték őket, nagy fejlődésen ment át az autó az előző generációhoz képest, lekerültek az indexek. Frankfurtban, amikor bemutatásra került, óriási újdonságnak számított a gyűrődőzónás első és hátsó lökhárító. A Porsche szakértők már biztos kiszúrták, hogy egy amerikai kiadásról van szó, ugye ez az első hátsó lökhárítóból is látszik, és természetesen a mérföldes kilométer-óra is erről fog majd árulkodni. Az autó egyébként egy teljes műszaki felújításon esett át, és természetesen műszakilag is maximálisan fel lett újítva az autó, úgyhogy futómű, fék, váltó, szilentek, minden rendben van téve. Ahogy közeledünk az autó hátsó része fele, elengedhetetlen, hogy szemet szúrjon a turbószárny, ami elképesztően jól öltözteti az egész autót. Teljesen uralja itt a teret, és eltakarja a 3 literes boxer motort, ami egyébként 2.7-es változatban is létezett. 1981 harmadik havi az autó, itt már 3 literrel gyártották, és ez is egy teljes felújítást kapott, és van benne még egy klímakompresszorunk is, úgyhogy klímás is az autó, nyáron is lehet vele nagyon-nagyon szépen veretni, és hogy miért nincs benne szélvédő, az pedig azért van így, mert az első hátsó szélvédő a feszített tetőkárpit kiserélése mellett még azért nincs ebben az autóban szélvédő, nem tudom, emlékeztek-e rá, vagy láttátok-e a DP 935-ös Porsche videónkat, hogy meg kellett volna javítanunk a műszerfalon egy sérülést, de ahhoz, hogy kiszedjük a műszerfalat, ki kell venni az első szélvédőt, és innen látjuk nagyon-nagyon jól, hogy miért van így, ugyanis innen és innen kell kicsavarni ezt a 4 darab csavart, ami tulajdonképpen így fogadja a csavarhúzót, és ha a szélvédő itt van bent, akkor ez tulajdonképpen teljes mértékben esélytelen, hogy kiszedjük a helyéről. Úgyhogy ezért is kellett kivenni, és természetesen itt lesz egy-két helyi érzéstelenítés a rozsdát illetően. Tehát ez a második oka annak, hogy nincs benne az első szélvédő a Porsche-ban. És visszatérve az utastérre, egy nagyon-nagyon szép gyári belsővel találkozunk. A Porsche egyébként ennél a szériánál mutatta be először az integrált fejtámlát. Tulajdonképpen a mai napig a Porsche ülések egyik védjegye. A gyári fekete belsőt szó szerint megsemmisítjük. A tulajdonos kérése az volt, hogy egy teljesen egyedi gesztenyebarna nappabőr, alkantara és szövet kombinációval csináljuk meg az autót. Úgyhogy ugyanúgy, ahogy a 996-os Cabriónál a kék bőrözéssel, ugyanúgy ezt az autót is darabokra kell szedni, hogy mindent át tudjunk húzni. Műszerfalat bőrözünk, szőnyeget cserélünk, középkonzolt hosszabbítunk, tetőkárpitot cserélünk, az üléseket áthúzzuk, hangrendszert bővítünk, úgyhogy lesz itt minden mi szemszájnak ingere. Egyébként az autóra nincsen megkötésünk időben, és teljesen szabad kezet kaptunk, tehát szárnyalhat a fantáziánk. Ezt köszönjük Lacinak, az autó tulajdonosának, vissza fogunk vele élni elég csúnyán. Még a gyári kormányt is egy momóra fogjuk lecserélni, illetve egy short shiftert fogunk beszerelni. Összességében a célunk egy teljesen egyedi utastér, természetesen a tulajdonossal leegyeztetve, úgyhogy innentől kezdve szerelünk és szerelünk. Fun fact, ahogy szokták mondani, hogy annó elég volt 4 ilyen csavar is az ülések rögzítéséhez. Ugye nyilván azért nem tépi le a fejünket a lóerő, de közel 200 lóerővel azért, ha eldobod a Porsche-t, ott azért vannak G-erők, de akkor még ez elég volt. Ugye a mostani csavarokkal szemben, amit majd tudunk mutatni, azért ez igencsak alul marad, de ha mégis jól le van húzva, akkor ott tart a helyén. Vigyázzunk a fogkefére. Jó. Na. Egyébként egy nagyon szép állapotú ülés, már foglalkoztak vele, mert nem gyári. Szépen rendben van téve, csak kár, hogy megöljük. Egyébként ugyanez igaz az ajtókárpitokra is, mert nagyon-nagyon szépek.
De azért, mivel nem vagyunk barbárok, ezt félre fogjuk tenni, és szereztük hozzájuk vadonatúj lapokat, és azok lesznek megcsinálva, mert ez már tényleg érték ebben az állapotban. Még mielőtt megköveznétek, azért nem semmisítünk meg mindent. A legnagyobb lapos csavarhúzót a harmadik fiókból ideadnám. Egész nap csak a szerszámokat adogatom befele, így. Adhatok még valamit, Krisztián? Igen, szeretnék kérni papírszalagot, tollat és a kis dobozkákat. Vicceltem. A legkedvesebb főnök eme világon. Remélem a dobozokat is hozzám. Na, ami nagyon sok Porsche-nál előfordul, egyrészt összemegy ez a kis bőrszegecses pántocska, ami a helyén hivatott tartani a hátsó ülést. Ugye ezt az ember lehajtja, akkor szépen ide lecsattintja, viszont hogyha föl van eredeti helyzetébe állítva, akkor viszont ezzel lehet berögzíteni a hátsó részet ugye az úgynevezett kalaptartóhoz, hogy ott tartsa a helyén, hogy fékezésnél ne billenjen előre. Ami még hiba szokott lenni, itt ez a kis kartonlap, itt is látjátok, itt az élet vasfoga már, az idő vasfoga már megedzette, egyébként ennek teljesen egyenesnek kéne lennie, hogy szépen álljon, és ugye ezt a helyén pedig 2 darab tök jól elrejtett csavar tartja, ami direktbe lett annó a gyárba belemetszve a kaszniba. Egyébként ez simán csak rá van tűzve, ezt is ki fogjuk cserélni, mert barna szőnyegezés a tervünk. Ha mégse jön össze az a szín kombináció, akkor ezt pedig új szőnyeggel fogjuk majd megcsinálni, illetve körbeszegni, és természetesen a bőr része az nem marad érintetlen, de most már megint túl sokat beszéltem erről, úgyhogy menjünk, szereljünk, mert sosem leszünk kész. Aha, akkor Houston, itt van az első probléma. Ráfogok? Nem tudsz ráfogni, mert szét van. Na, hát erről beszélek. Darabka beleállt az ujjamba. Jó volt veletek. Várjál, lecsúszott. Igen, ezt most vagy valaki már próbálta kitekerni, vagy nem tudták kitekerni, és azért néz ki így a feje. Az a lényeg, hogy ezért vettük ki a hátsó szélvédőt, hogy ezt így ki lehessen szedni, úgyhogy összességében jó tanács, aki Porsche G-modellt szerel, kezdjétek a szélvédők kiszedéssel, mert sokkal könnyebb megoldani mindent. Hát ebből lehet, hogy kellene egy új. Hát ebből biztos, hogy rendelünk egy újat. Volt némi probléma vele, illetve van. Úgyhogy ebből egészen biztos, hogy rendelünk 2 újat, mert a másik oldal is nagyon-nagyon rosszul néz ki. Ugyanaz, csak itt még a papírka is hiányzik. Itt egyébként nagyon-nagyon jól látszik, hogy mire képes az idő, még gyári. Ennek a hangszóró nyílásnak, ennek itt kéne lennie, körülbelül hát egy ilyen 3 centivel arrébb, így az egész el van vetemedve, deformálódva, itt 2 nagy hullám van benne, itt már kiszakadt, szinte a bőr elszakadt így egymástól. De mivel ez is teljes mértékben fel lesz újítva, ezt majd korrigálni fogjuk. És itt bevetjük az én egyik kedvencemet, a lézergravírozós gépet, mert ezt a sok lukot, ezt pont ugyanígy fogjuk kivágni, mintha a Porsche gyárba készült volna, csak akkor nyilván szerszámmal csinálták. Megvan? Fogad? Egyik rá sem volt dugva. Majd nem, úgy lejött. Oké? Köszi. Voilà. Hangszóró már volt cserélve, ez nem gyári. Itt látszik egyébként, hogy az idő megolvasztotta a ragasztót. Itt látjátok, hogy el van törve a hordozó, és egyébként ennek teljes mértékben egyenesnek kell lennie, ez is be van hullámosodva. Ezt át fogjuk majd popszegecselni, úgyhogy ebből egészen biztos, hogy kap egy új lapot, és természetesen ez is újra lesz húzva. Értem. Ez itt nem néz ki szépen. Hopp. Hopp. Na, nem kell ezt itt túl bonyolítani, gyerekek, hát ennyi. Nem kell nagy tekercs, meg szélesebb bőv, meg 5 pontos, ennyiért. Ezt akkor tudta, akkor most is jó, nem? Ki fogjuk cserélni egyébként. A koncepciónkban nem tudjuk, hogy a barna öv vagy a sötét szürke lesz, de ezt meg fogjuk beszélni a tulajdonossal. És itt volt egy olyan kérés, hogy ezeket a nagyon-nagyon elhasznált műanyagokat, illetve magát a csatot is bőrözzük be. Úgyhogy be fogjuk bőrözni. Nem hiába kértünk rá időt, közel egy ilyen 3 hónapot számolunk mindennel.
anyagokkal, szétösszeszereléssel, vékonyítással, átbőrözéssel. Kormányt kell rendelnünk, kerékagyat vagy kormányagyat kell rendelni, váltókart kell rendelni, műanyagozni kell a középkonzolt, úgyhogy zabálni fogja az időt. Igen. Gyere, mutatok valamit. Ez gyárilag le van ragasztva, mindenhol, itt is, mindegyik ilyen régi szériás Porsche-ban le van ragasztva, teljesen normális, csak kókusszal van töltve ez a bőr darab, és ezt azóta ki lehet cserélve, itt láthatod, szivacsra. Úgyhogy ezt most így úgy fogom el... Semmisítsd meg. Ez meg fog semmisülni, mert a kókusz le tudod úgy szedni, hogy a forma maga az egybe marad, de ez a szivacs, ezt tudja. Le fog jönni. Le fog jönni? Csúriba minden. Hát akkor nézzük. Kicsit van, csak meg kell. Jó, teljesen jó. Nem, azt csak a szélét kenték körbe okosan. Jó. Na, zsír. Kicserélhetnénk egyel vastagabb, vagy keményebbre, mert ez nagyon puha. Mondtam én, hogy kijön. Yeah. Nagyon jó. Biztonsági öve. Ez cikk számra egyezik az 1-es Golféba. És plug and play cserélhet. Benőbi. Középsőt még benne hagyjuk, mert itt még a középkonzol kiszerelése egy kicsit várat magára, szóval azt láthattátok, hogy minden szőnyeg egyébként le van ragasztva a karosszériához, úgyhogy ezt itt szépen fel kell szednünk, de természetesen szépen megcsiszoljuk, megalapozunk, és ugyanígy vissza lesz majd ragasztva, ahogy a gyári volt. Következő lépés a műszerfal kiszerelése. Itt egy nagyon érdekes módszerrel oldotta meg a Porsche, ugyanis az óratartó konzol, a mérőórák annak, ez a része, ez fixen a keresztmerevítőhöz van rögzítve. A műszerfal kijön, ez pedig itt fog maradni a helyén, és ha bármit akarunk csinálni, előbb műszerek ki, ott van mögötte megcsavarozva, illetve előről, annyira jó, hogy nincs benne szélvédő, erről a 4 csavar, és akkor tudjuk kivenni, de előbb természetesen YouTube szerelés, ahogy Krisztián mondta, eltávolítjuk a dudagombot. Ezt szerintem nehezebben jött le elsőre. Yeah. Konkrétan, ugye, hogyha benn van az óracsoport, és az összes kábel hátra megy, az ablaktörlőnek a motor mechanikája, illetve az ablaktörlő mechanikája, az konkrétan egy ilyen 2 centire mozog az összes kábeltől. Parádé. Itt kihasználtak minden millimétert. És innen kell kiszedni az ablaktörlő motort is. El kéne törni a csukka alkaromat még egy helyen, hogy odaférjen. Végre eljutottunk a Porsche-nál arra a szintre, hogy minden szét van szedve, és minden ki van pakolva az autóból. Az utolsó mozzanatok pedig a tetőkárpit maradék ragasztójának az eltüntetése volt. Innentől kezdve takarítunk egyet, és elkezdjük visszaépíteni az autót. Természetesen ez egy kicsit tovább fog tartani, mert a bőrözéseket is el
kezdenünk, és emellett azért van más projektünk is, amit párhuzamosan csinálunk. Természetesen egy M3-as BMW az kötelező a műhelyünkbe. Ez gyönyörű szép Imola-rott színben, iszonyatosan szépen felújítva várja, hogy új utastere legyen. És a másik párhuzamos projekt, ami szintén már itt van nálunk, ez az kis MX-5-ös Mazda, ami egy kicsit típusidegen, de annyira jó volt a koncepció, és annyira kíváncsian álltunk neki ennek az egész projektnek, hogy ezt is muszáj megmutatnunk, hiszen a műszaki felújítás mellett ez egy eléggé leharcolt példány volt belül, viszont most kapott egy teljesen újrahúzott Alcantara műszerfalat, középkonzolt, Alcantara bőr kárpitokat és egy teljesen újonnan felépített sportülés, hiszen az autóban már a jó kis 16 szelepes szívómotor dolgozik, alatta van egy jó sper, alatta van egy shortshifteres 6-os váltó, úgyhogy igazi kanyar és mátravadász a gép. Most fogjuk majd átadni a kis Mazdát a tulajdonosának, ő is nagyjából egy hónapot töltött nálunk, gyakorlatilag semmi köze nincs egy japán utastérhez, és ezt azért mondom, mert teljesen megváltozott a hangulata a műszerfalnak, az ajtókárpitoknak, az üléseknek, mindennek, hiszen teljes Alcantara bevonatot kaptak. A gyári hangszórórásba a tulajdonos által egyedileg készített logót lézereztük, belevágtuk ki, hogy a hangok átjöjjenek, kombináltuk egy kis fekete nappabőrrel. A műszerfalat teljes egészében Alcantarára húztuk, belül szépen mindenhol kikárpitozva, ahogy az kell, és az ülések kerültek teljes mértékben újraépítésre, illetve újrahúzásra. Itt külön kérés volt szintén a hímzett, a narancsárgával hímzett egyedi logó, illetve az Alcantara betétek, és hogy ne fázzunk benne télen, mert most november van, a tulajdonos lábon fogja elvinni az autót. Kaptak az ülések egy 3 fokozatú ülésfűtést is, aminek a kapcsolóját okosan elrejtettük ide, hogy veretés közben akár térdel is be lehessen kapcsolni. Ezek a legszembetűnőbb változtatások, de az íre a pont határozottan a Nardi kormány, ami át lett alakítva, meg lett vastagítva, kapott egy új támaszt, és Alcantara, nappabőr, narancsárga kombóval ékesíti a műszerfalat. Hadarva, összefoglalva ez történt az autóval, de természetesen minden részletére figyeltünk, úgyhogy így kiemelkedik a hazai Mazda MX-5-ök közül. Sok élményt kívánunk vele, mert tényleg jó a gép. Gyorsan telik az idő, de ez nem is csoda, mert azért egy jó pár órát már eltöltöttünk a Porsche utasterével, ugyanis elkészült a tetőkárpit, amit a képeken is láthattatok. Megvan a feszített nagy része, megcsináltuk a tetőablakot is. Az az állás, hogy megcsináljuk a műszerfalat, ugye ez elől Alcantara lesz, felül bőr lesz. Visszatesszük a műszerfalat, ugye, mert ezt előről kell csavarozni, ahogy ott még a videó elején láthattátok. És hogyha benn van a műszerfal, és ugye megvan így az A oszlop, a C oszlop, meg a B oszlop, akkor már visszatehetőek a szélvédők. Úgyhogy ha végeztünk a műszerfallal és beszereltük, akkor elküldjük az autót, hogy ezt szépen meg tudják nekünk csinálni, visszacsiszolva, lefújva, lefényezve, a rozsdát eltüntetve kerüljenek beszerelésre az ablakok. Addig mi dolgozunk az alkatrészekkel, és amikor visszajött az autó, akkor megint elkezdjük összeépíteni az autót, hiszen most jelenleg az alja egy kicsit szünetel, mert várjuk a barna szőnyeget, ami ez a gesztenyebarna Alcantarához, illetve a bőrhöz passzol, és 3 féle árnyalat van. Fényképről, laptopról, monitorról nagyon-nagyon nehéz eldönteni, hogy melyik az, ami teljes mértékben passzol hozzá, de hogyha innen benézünk a Porsche-ba, akkor láthatjuk, hogy azért nem unatkoztak a fiúk túl sokat, ugyanis a műszerfal középső része már elkészült. Ezt azért célszerű a műszerfal előtt megcsinálni, mert ugye a műszerfal így jön rá, ezek az elemek akkor nagyon-nagyon nehezen szerelhetőek. Itt ugye ami a fejtörést okozta az, hogy a csíkok mindenhol egyformán fussanak. A gyári órakeretet, ugye ez maga a karosszériának a része, ezen egy fekete műbőr bevonat volt,
és ezt lecseréltük most alkantarára. Természetesen az óráknak, a műszereknek a kereteit is újra fújtuk, hogy ez teljesen hibátlan legyen, és hogyha bekerül a műszerfal, akkor tulajdonképpen ez a része, ez pipa. A térdelő lesz lehúzva barna bőr, nappabőrrel ugyanúgy, és akkor az alkantara, a szövet, illetve a barna bőr fogja alkotni az autó egész egységét, és amire tényleg nagyon-nagyon várunk, hogy az előbb említettem, a szőnyeg, mert ha az bekerül, az fel fogja tenni a koronát az egészre. Biztos látjátok, hogy készül itt valami, hogy meghosszabbítjuk ezt a középső konzolt, mert a tulajdonos nagyon-nagyon zavarta, hogy túl sok itt a hely, és így át lehet látni. Így a Chris faragott egy ilyen hosszabbítást az egészre, amit majd le fogunk gyártatni üvegszálban, és akkor úgy lesz bevonva bőrrel, hogy ezt a nagyon csúnya lukatot hátul el tudjuk tüntetni. És elkészültünk a hátsó oldalsó borításokkal is, le van bőrözve, tulajdonképpen már csak le kell csavarozni, de ahhoz, hogy ezt meg tudjuk tenni, a szőnyeget kell először betenni és leszegni, de készül még pár dolog, azt mindjárt mutatom nektek. Az említett ajtókárpit, ez így fog kinézni teljes egészében, hogy ez jön így a V-oszlophoz, gyönyörű szépen. És ami majd a turpisság lesz, ugye, hogy ez itt az autónak a jobb hátsó oldala, ezt a csíkot itt szépen végig fogjuk futtatni, és így fog neki adni hátul egy keretet. Ez még kivitelezés alatt, meg tervezés alatt, amivel viszont haladunk és készülünk és ötletelünk. Középkonzol egyébként így néz ki a 80-as évekből megnyúzva. Ugye ehhez fog majd hozzákerülni az az elem, amit ott láttatok az előbb az autóban, ez a hosszabbított rész, ez lesz az egész összerakva egy egységként így, plusz a toldás, és ez lesz szépen lebőrözve, ez lesz a központi része. A kormánytakaró is elkészült alkantarával, és akkor elérkeztünk az ülésekhez, mert ott ugye nagyon-nagyon sokat kell agyalnunk, hogy hogyan tartsuk meg a gyári vonalat, és ugyanakkor hogyan tegyünk hozzá egy kicsike pluszt. Na ez most úgy néz ki, hogy szegecseket fogunk használni. Ebből csináltunk háromféle variációt, egy nagyon csúnya nógót, egy ilyen ezüstöt, csillogósat, egy antikoltot, meg egy feketét, és végül is a feketére esett a választás. Az, hogy ez milyen elrendezésben lesz, ez pont most van megbeszélés alatt, 3, 2, vagy egy sor, vagy mindegyik sorba rakjunk, nagyjából egyébként már körvonalazódott a sztori, és hogy tegyünk bele mindig egy kicsi fűszert, ahhoz, hogy ne legyen itt egy luk, és valami legyen alatta, és ne a szivacs, oda betesszünk szépen barna alkantarát, amiben egy Porsche jelet fogunk lézerezni, és ez nagyjából így fog kinézni. Azért mindig minden autó okoz meglepetést, mert egyrésztről már 1980-as, meg már sokszor szedték szét, meg már beázott, esetleg nem úgy bántak vele. Itt egy apróság van, a jobb hátsó helyett bal hátsó háttámla, az megadta magát, teljesen szétnyílt a gyári forgácslap. Ugye az előző videónkban láthattátok, a 996-osnál is falapot használnak, de ott már egy rétegelt fa lap volt, ami egy kicsit, sőt sokkal erősebb, mint ez. Ezt természetesen így nem rakjuk vissza, meg nem is rakhatjuk vissza, látott már szebb napokat, ugye több helyen is szétnyílt. Úgyhogy van itt a közelben egy asztalos műhely, elmegyünk hozzájuk, és megcsináltatjuk velük ez alapján ezt a lapot, és akkor fogjuk majd újra kárpitozni, hogy tényleg ebbe ne lehessen belekötni. Végezetül mára megérkezett az új Momo fa gombunk, amit gyorsan megmutatok, és utána megyünk tovább dolgozni. Akkor a Momo Heritage Line-nak a váltógombja, ami teljesen jól illeszkedik ezekhez az autókhoz. Ez egy több rétegből felépített valódi fa, egy kis bőrbetétel, amiben a Momo bele van nyomva. Ezt természetesen nem bírjuk ki, hogy így hagyjuk, úgyhogy ezt szépen szét fogjuk szedni, és ide egy teljesen más felirat vagy logó fog kerülni, ez még egyeztetés alatt van. Úgyhogy ez így tök jól fog menni egyébként a gesztenyeszényű bőrhöz, meg a többihez. Ezt ide visszatesszük, mert ettől függetlenül egy nagyon-nagyon-nagyon minőségi termékről van szó. Szeretjük, tetszik, és végezetül megjött még a Porsche váltógombunk is, a Momo vagy Nardi kormányhoz. Ahogy már sokszor említettük, ahhoz, hogy jól be tudjunk bőrözni egy-egy alkatrészt, bizony a varrásoknál ki kell mélyíteni a felületet, hogy oda üljön be ugye a varrás, illetve az összeillesztett bőr. Ezt most Chris csinálja gőzerővel, megpróbálom nem meglökni, ez egy nagyon kritikus és nagyon-nagyon fontos mozdulatsora igazából az elkészülésnek, mert ha ez el van rontva, akkor a varrás is ferde lesz, úgyhogy ezt hagyjuk alkotni, de közben
azért zajlanak az események, elkészültünk az első ajtókárpitoknak a dizájnjával is, ami tulajdonképpen így fog kinézni. Ez így elég puritán. Ugye a új lapokat azokat használtuk, mert a régiek fel voltak ázva, azt mindjárt megmutatom, és igazából ő kapott, illetve fog kapni egy módosítást, ugyanis ez a gyári leszőnyegezett zseb, és ebbe teszünk egy icipici extrát, nagyjából így fog kinézni. Ez majd szépen le lesz kárpitozva, ide szépen hálókat fogunk tenni, és igazából egy kicsike plusz teszünk ehhez az egész ajtókárpithoz. De nem csak az elsők készültek el, hanem a hátsókkal is haladunk, és mutatom is. És a hátsó ülések, tulajdonképpen elkészült a kárpitozása, megvan a széle, a bőrözése. Ugye ehhez még a középső betét jön, így nem hagyjuk, mert ez a bicolor, ez nem a mi stílusunk, hanem ugye kint már az előbb beszéltünk arról, hogy próbálkoztunk szegecsel, aláalkantarázással, hogy nézzen ki, 4 szeges, 3 szeges, 2 sorba, 4 sorba, és végül is a végső design az nagyjából így fog kinézni a betéteknél. Nem akartuk túlzásba vinni a bőrözött felületeket, mert a tulajdonos azt kérte, hogy inkább több szövet legyen, mint több bőr, mert nem szereti a bőrt, mert beleizzad. Ezt a kockás részt tovább víve, ez lesz a dizájnja az egész autónak. Természetesen itt ki lesz még vágva alatta, és akkor oda fogjuk betenni az alkantarát. Úgyhogy ezt csinálták most a srácok, itt állunk vele, és elkészült a másik falap is, el volt porladva. Megvan méretpontosan, és ahova még tettünk egy kis pluszt, ez Marknak a szüleménye, ő imádja az ilyen apróságokat megcsinálni, gyárilag feketére le porfestett fém kis talpacska, ami ugye ezen forog így az ülés hátul, hogyha az ember ledönti, de ahhoz, hogy ne legyen így csúnya fekete, meg csúnya rozsdás, le lett csiszolva, és szépen be lett vonva bőrrel, úgyhogy én azt mondom, ez a hátsó rész így nagyon-nagyon-nagyon jól fog kinézni. A mai nap folyamán elkészülünk ezzel is. Itt természetesen mutatni fogjuk, hogy készül, mert már csak pár óra, és akkor ez beszerelésre készen lesz. Nagyon szép. Olyan, mint amikor régen a nagyinál lejárt a sütő, és kijött a süti. Adom is a srácoknak. Ó, hát így ne. Nem ez lesz a maga. Se nem ez lesz, akkor le lesz ragasztva. Elkészült a szegecselés, a riglizés, belelézerezve a Porsche logóval, úgyhogy ez így tuti fog kinézni felhúzva. A jó hír az, hogy beszerelve is nagyon-nagyon jól néz ki ez a hátsó két háttámla. Most még csak provizóra jelleggel van benne, de nagyjából kezdi már körvonalazni, hogy fog kinézni az egész koncepció. Élőbe eszméletlen jó, úgyhogy természetesen ez kikerül, várjuk hozzá a szőnyeget, és ha már a szőnyegezésnél tartunk, lekaparta Krisz az összes gyári megrepetezett szigetelést az alvázról, illetve az alján az autónak, úgyhogy erre most már vehet majd szépen rá az új szigetelés, meg a szőnyegek is, azt mindjárt megmutatom. Ide bekerültek a gombok, és most fogjuk betenni a műszerfalat, ami időközben félig már elkészült. Ugye azért kerül be a műszerfal, hogy vissza tudják tenni a szélvédőket, és akkor tudjunk menni tovább. Itt mögöttem, hogyha figyeltek, akkor visszakerült az E12 polírozás után, egy ilyen visszacsiszolós polírozás után, eszméletlen, hogy veti a fényt. A műszerfalát, azt pedig jövő héten be fogjuk szerelni. Egyébként erről az autóról az előző epizódunkban, a 996-os Cabrio-nál beszéltünk, és volt egy kisebb összefoglaló. Ha nem láttátok, akkor klikkeljetek oda, mert tényleg nagyon-nagyon megéri, mert még mindig ritka ez az autó, és még mindig eszméletlenül parádés állapotban van, és nagyon-nagyon szép
is, meg szép is lesz. De akkor menjünk, mutatom a szőnyegeket. Nagyjából így néz ki egy G-modellnek a teljes gyári szőnyegezése. Ugye itt minden szőnyeg darabka nagyon szépen oda van ragasztva az alvászhoz. Ez meg is fog történni, de előtte megrendeltük gyárival nagyon-nagyon megegyező fekete szőnyeget. Ugye itt sokat gondolkodtunk rajta, hogy barnának melyik árnyalatát használjuk. A végső döntés tényleg az lett, hogy legyen fekete. És közben, ahogy az előbb mondtam, a műszerfal is elkészült, legalábbis egy része. Itt tulajdonképpen még annyit kell csinálnunk, látjátok, hogy már megcsinálta szépen a bőrözését, itt körbevarva ívnél dísztűzéssel. Ez ugye ez a gesztenyebarna színű nappabőr, és ide fogunk csinálni egy kicsi szivacsos részt, ami lejjebb csökkenti ezt a peremet, és egy sokkal egységesebb műszerfal összképet fog adni. Ezt most fogjuk lesablonozni Krisszel, és az szépen alkantarával le lesz húzva, és akkor már tényleg be fogjuk tudni szerelni a műszerfalat, hogy az ablakok, illetve a szélvédőket be tudják szerelni. El akartuk vetni a hímzésnek a gondolatát, ne legyen az ülésben hímzés, mert egy kicsit high-tech-ebb lesz a cucc ennél. Ugyanis rendeltünk az autóhoz egy short shifter kitet, ez egy CNC Mart short shifter kit, amit kicsit szabad kulisszában fogunk hagyni, és egy kicsikét megpimpenünk, hogy jobban nézzen ki, mint csak egy sima ilyen fekete váltókar. És ezért hímzést nem is szeretnénk használni, úgyhogy itt látjátok a próbálkozásokat. Ezek Porsche jelek, természetesen nem a végső nagyságában, de stílusában ez lesz a befutó. Ez mi? Kollégáinknak irreális türelme van, a szellőző rostélyokat le fogjuk bőrözni. Úgyhogy jelenleg itt állunk, és amire még már készül, már itt hetek óta mondogatja, hogy ő bizony le szeretné bőrözni az indexkart, illetve az ablaktörlőnek a karját, hogy szépen barna bőrrel le legyen húzva, és akkor belelézerezzük a piktogramokat, azt meg már úgyis látni fogjátok. Készülnek a szellőző rostélyok, ezek már nagyon szépen le vannak húzva barna bőrrel, ezt mindjárt odaadjuk Krisznek, össze is fog őket rakni, és elkészült a műszerfal is teljes egészében, úgyhogy most jön az a nagyon jó feladat, hogy betesszük a műszerfalat, ezt leadjuk Krisznek, hogy itt eltöltsön vele egy pár percet, pár 10 percet, hogy össze legyen rakva, mert hogyha benn van a műszerfal, akkor ez lesz az utolsó mozzanata a szellőző, azaz a szellőzőrács behelyezése, és akkor itt van az, amiről tegnap beszéltem, illetve az előző képkockákban beszéltem, hogy a műszerfal első része az szépen meg lesz csinálva alkantarával, egy szintbe lesz vele hozva, úgyhogy ez így teljes mértékben alkalmas a beszerelésre, és ezt fogjuk most csinálni, úgyhogy menjünk és szereljünk. Gyere, Kriszó! A leglátványosabb részével meg vagyunk, benn van a műszerfal héj, innen már csak pár tőcsavar, anyázás van, 10-es anyákkal végighúzzuk, lerögzítjük, utána jönnek a műszerek, amiket ugye felújítottuk, a kereteket szépen megfújtuk, az így szépen végső elrendezésre kerül, és benn van már a térdvédő is, mi csak úgy hívjuk, hogy térdvédő, és ide egy kis fun fact, a gyári matricát, azt lecseréltük egy alkantarából kivágott, lézergravírozott kis használati útmutatóra. Ez a gyárival teljes mértékben megegyezik, de nem hivalkodó, ilyen kis szépen öltözteti ezt az alsó részt. És közben itt látjátok a sok-sok kiálló kábelt, bekötöttük már egyébként a Blaupunkt Frankfurt fejegységet, amit nagyon-nagyon ajánlunk mindenkinek. Ez itt nem a reklám helye, tényleg egy nagyon jó fejegység, Bluetooth-szal, microSD-vel, SD-vel, úgy néz ki, mint egy retro rádió, de iszonyat jó technológia van mögötte, és az kerül ide beszerelésre, úgyhogy itt már csak a végső forrasztások vannak. Az is bekerülhet, és a végén betesszük ugye a kis bőrözött szellőzőrostélyokkal ellátott szellőzőt, és tulajdonképpen az első rész készen van, mert holnap megy az autó szélvédő beszerelésre, mert mire visszajön, addigra megérkezett már a szőnyeg is, és le fogjuk szegni őket, és akkor felragasztásra kerülnek, és akkor már tényleg sokkal szebbet fog mutatni az összkép. Itt állunk most, de nyilván még sokat tennivaló, úgyhogy megyek is. Pont, nem bírok kiszállni. 20 évvel ezelőtt még ment volna.
ügyfelünk egyedi ajtózsebeket gondolt el. Itt láthatjátok a kezdeményezést, tehát a régi ajtózsebet szétvágtuk, mert hát ez már menthetetlen. Szóval szereztünk új ajtózsebeket, és az ügyféllel egyeztetve bizonyos formákat fogunk kivágni az ajtózsebből. Ez lesz a végleges formavilág. Integrálni fogunk gumis anyagot, hogy ne essenek ki a tárolandó dolgok, és nem szőnyegezve lesz, hanem bőrözve lesz. Úgyhogy a folytatásban meglátjuk, hogyan alakul a további. Nem tudom. Visszatérünk ismét, hogy folytassuk a Porsét, időközben lement a karácsony, lement a szilveszter, mindenkinek boldog új évet, bár még pontosan nem tudjuk, mikor fog kikerülni a videó, nagyjából szerintem még egy hónapra azért szükségünk van, vagy 2-re, hogy ez tényleg nézhető is legyen, és az autó is elkészüljön. És időközben azért nagyon-nagyon sok dolog történt, megszerelésre kerültek a szélvédők, ugye a tetőkárpítozás után, szigorúan ezeknél a modelleknél, és alkottunk azért bent is, de emellett csináltunk mást is, itt egy gyönyörű szép 997.1 Cabrio, ő is egy teljes felújítást kapott, és az előző videónkat, hogyha néztétek, a 996-os Cabriót, ami ilyen nagyon erős kék Riviera Blau színnel lett megcsinálva, akkor már bemutattuk ezt az E12-t, és ő is halad, igazából a végső stádiumában van. Bekerült végre a műszerfal, és már csak pár apróságot kell módosítanunk, illetve beszerelnünk, hogy vihető állapotban legyen. Időközben kapott egy teljes polírozást, beszerelésre kerültek az ülések is, már csak az első szélvédő van hátra, és így tényleg egy nagyon-nagyon ritka és egy nagyon értékes példány lesz belőle. Egyetlen egy dolog lesz még ezután hátra, amit meg is rendeltünk az autóhoz, ez a gyári MS csíkozása az autónak, ugyanis ez a gép, ez körbe volt ragasztva az oldalán, a lökhárítón, a csomagtartón, mindenhol az MS csíkokkal. Ugye ez az autó, ez az M535i, ez tulajdonképpen az M5 elődje, 1300 pár darab készült belőle, úgyhogy nagyon-nagyon ritka, főleg ebben az állapotában. Úgyhogy ő hamarosan elköszön, de mivel ez a videónk a Porsche-ról szól, ezért most megyünk és nézzük, hogy mi változott. Ugye az utolsó felvételeken azt láthattátok, hogy pont csináltuk a szigetelést, ami most már végig meg van csinálva, és megtörtént a szőnyegezés is. Ugye itt, hála Istennek, lehet utángyártottba kapni olyan szőnyeget, ami 90%-ban egyezik a gyári szőnyegezéssel. Nagyon szép fekete, nagyon szép puhi, és ugye le van ragasztva a kasznihoz. Úgyhogy ez mindenhol megtörtént, a zsebek is újra lettek varva, tulajdonképpen a 4 darab lábtér szőnyegkel és az autó szőnyegezése kész. És ha már itt elől vagyunk, a kormányunk megjött, azt meg is mutattuk már, megjött hozzá a kormány agy is, úgyhogy azt is fel tudjuk szerelni. Bekerült egy short shift-tel az autóba. Ez egy CNC-zett, nagyon-nagyon jó kis cucc, és iszonyatosan rövid váltóúton jár a történet. Mondtuk, hogy mindenféleképpen legyen nyitott kulissza, mert úgy sportos az egész. Csak hogyha a gyerek bennül, illetve ha a feleség bennül, illetve ha a tulajdonos is bennül, nehogy ide beessen valami, mert azért eléggé ellehetetleníti a kivadászását. Úgyhogy erre Krisztián, aki szobrász kezeivel gyártott egy kis takarót, fedőt. Középkonzolhoz nagyon-nagyon jól fog majd passzolni, ami ugye meg lesz hosszabbítva, ez egyébként jövő héten már meg fog történni, és itt egy kicsit megvadítottuk még a váltókart a műszerfal betétjeivel, illetve az ülés közepével megegyező kis mintát megkapta, illetve szövet darabkákat megkapta. Ez így tulajdonképpen a faváltógomban zseniális lesz, főleg a kormánnyal kiegészítve. A hátsó részen provizóre van összerakva, tehát még minden nagyon-nagyon mozog, meg semmi nincsen 100%-osra lerögzítve. Itt pedig ugye dolgoztunk egy kis alkantarával, kivágtuk a hangszoroknak a lukat, ahogy gyárilag is van. A lézer nagyon-nagyon sokat segít, nem egyenként kellett kiütögetni belőle, és ami még ötletként felmerült, hogy ezt a szövet mintát körbe el tudjuk hozni, így egy keretet adva a hátsó résznek. Innen benézve ez már úgy kezd jól kinézni, és most jön egy apró módosítás a hátsó üléseket illetően. Ugye azt láthattátok, hogy megcsináltuk a háttámlát benne a kis szegecselt résszel, azt mindjárt ki fogjuk hozni, mert az alsó résznél gyárilag túl kicsi ez az ülőlap. Egy másodperc és hozom. Várjál! Na!
Ugye ez a gyári, az így néz ki, tulajdonképpen egy ilyen nagyon-nagyon kis picike, és ahhoz, hogy a hátsó ülésnek a szélét tovább tudjuk hozni, ezért annyit csináltunk, hogy megemeltük a hátsó ülőlapot, hogy szélesebb legyen ez a felület, és meg tudjuk valósítani. Módosítva ez az egész most így néz ki. Ricsi megcsinálta tulajdonképpen nullából, hogy felvegye ezt a formát, és akkor ez így lesz majd szépen. Természetesen, hogyha le van kárpitozva, sokkal jobban fog kinézni. Kicsit magasabb lesz, ugye a Porsche-knak amúgy se gyárilag sem képes senki használni normálisan a hátsó üléssorát, maximum a gyerek ül be. Itt jelen esetben a tulajdonosnak a kicsi drótszerű tacsia fog majd itt bent fetrengeni, amihez egyébként egy külön takarót, illetve ilyen kutyafekhelyet fogunk majd csinálni, de az még a legutolsók között lesz, és ahhoz visszatérve, hogy ezt meg tudjuk úgy tervezni, hogy minden fusson mindennel, gyorsan betesszük a háttámlát, itt a Ricsinek a segítségét most majd kérem, hogy ki tudjuk mérni pontosan, hogy fog egyenesen futni. Richard király. Ricardo. Ricsi. Ezt így már... Aha. Vastag, de azért beerőszakoljuk. Ne is hozd. Néha egyébként gondolkodnunk kéne, vagy próbálni, mielőtt megcsináljuk. A széleit felejtsük el. Nincs az rossz helyen. Azt hittük, hogy ez nagyon szépen ki fogja adni szimmetrikusan, de nem fogja kiadni szimmetrikusan, mert nyilván fejben elterveztük, de nem valósítottuk meg, viszont akkor így az egyik oldalára fogjuk csak tenni. Lehet lábon kéne. Lábon, így. Hogy látod? Mikó Zsolt vagyok, köszöntök mindenkit a csoportban. Tekintettel arra, hogy egy-egy projekt több hónapot foglal magába, ez a Porsche-nél sincsen másképp, ez nagyjából egy ilyen fél évre terveztük, hogy ennyi lesz az átfutási ideje, és most tartunk a 4. hónapnál. Viszont így elengedhetetlen, hogy belekerüljenek a videóba olyan felvételek is, amik nem csak utastér átépítésről szólnak, hanem a műhely átépítésről is, mert fejlődünk, bővülnünk kell, bővül a csapat is, új kárpitossal bővítjük a kárpitos műhelynek a méretét. A Porsche-t azt beépítettük ide magunk mögé, tegnap benn volt nálunk Laci, az autó tulajdonosa, és azt kérte, hogy nagyon-nagyon tetszik neki a fekete szőnyeg, de ő úgy kelt most fel, hogy legyen barna a szőnyeg, úgyhogy az egészet most szétszedjük, amit leragasztottunk, leszegtük, és akkor megcsináljuk barna szőnyeggel, mert ugye a koncepcióban egyetértünk, hogy egyrészt, hogyha ez a tulajdonos kérése, akkor így lesz, másrésztről pedig ezzel is jól mutat, és azzal is nagyon-nagyon jól fog kinézni. Itt ugye fal volt, de visszanézitek a felvételeket, itt voltak végig a varrógépek, most annyit fogunk változtatni, hogy új cérnafalunk lesz, az egész kap egy álményezetet, le is lesz szigetelve, szagelszívó is lesz, új világítás is lesz, és tulajdonképpen megnyitottuk a teret, az egész egy nagy-nagy tér lesz, elvezetjük az összes kábelt, az összes levegőcsövet, hogy tök jó funkcionálisan tudjuk használni mindent, illetve hogy vagyis hogy sokkal nagyobb legyen a terünk, hogy jobban ki tudjuk használni, és itt átnyitottunk, ugye ez a galériának az alsó része, itt pedig nyitottunk egy ajtót, ez lesz a raktárunk és az akkori étkezőnk, ami most itt van, amit még soha nem láthatok felvételen, mert az egy kis privát zónának tartottuk meg, illetve használtuk, az pedig egy ilyen kis kávékészítős, melegítős, hidegüdítős kis beúró sarok lesz. Úgyhogy jelenleg itt tartunk, ma reggel kezdtek a srácok egyébként. Nagyon köszönjük a Higgips Kft-nek, hogy ezt... Majd ha megcsinálták. Jó, majd ha kész. Itt a Renátó? Jön a Renátó? Kim van? Szóval a Higgips Kft. Egyébként nagyon drágán dolgoznak a srácok, minőség az ilyen 2 csillagos. Így jó? És amellett, hogy drága és rossz minőségű, még lassú is. Tehát, hogy van weboldalatok? Már van? Hogy a G-szériához annó opciónként lehetett rendelni
ide valamit. Még nem mutatom meg, hogy mit, de ide lehetett rendelni valamit, és a tulajdonos ezt beszerezte. Most azon ügyködünk, hogy ezt éppen ide szépen fölhelyezzük. Ki lett mérve lézerrel, hogy hol kell átfúrni a kesztyűtartót. Van 2 darab ideiglenes csavarunk, mert nem ez lesz itt. Ennek az eredetie az egy tábla, amin van a rögzítés, és van 4 darab csavar. És ezt ide találták ki. De hát, ha nekünk ez tetszene, akkor nem mi lennénk azok, ugye? Ugye. Úgyhogy még kicsit variáljuk a dolgokat, és majd mindjárt kiderül, hogy miért. Nem pontosak az információink, kijavíthattok amúgy a kommentmezőbe, hogyha valamit rosszul tudunk. A tulajdonos utána járt a dolgoknak. Szerzett eredeti 2 darab HR stoppert, amit ide lehetett rendelni, külön extraként annó. Úgyhogy ez még 1985 vagy előtti 2 darab stopper, amit gyárilag is ide lehetett rendelni a Porsche-tól. Egy olyan plakettel, amire fölcsavarozod magát a 2 stoppert, és 4 darab csavarral ideilleszted, amit az előbb is mutattunk. Na de, ez nekünk annyira nem tetszett. Úgyhogy mi megoldottuk úgy, hogy ha megnézitek, hogy itt van, de még sincs itt. Kicsit ilyen lebegő hatást elérve rögzítettük a 2 darab órát. Ez egy Momo váltógomb, amiben eredetileg itt a Momónak a logója volt, pontosabban a felirat. Kérésre eltávolítottuk, és bele lett lézerezve a fokozatváltásnak a piktogramja. Megjöttek a küszöbtakarók is. Van a gyújtás kapcsolónak egy betekerhető takarója, amire eredetileg egy Porsche logót terveztünk, ami bele is lett lézerezve, de egyöntetűen arra jutottunk, hogy too much. Kicsit ilyen finomabban ezt lézereztük bele. Betöltő nyílásnak van egy ilyen kis gumi takarója, hogy ne folyjon ki a benzin, ha tankolsz vagy félre. Hát ezt is meg kellett csinálnunk bőrből külön kívánságra, ahova bele kellett lézerezni, hogy Porsche. És hogy ez ne legyen még mindig elég, a tankosapkát is le kell bőröznünk majd. Már csak a 2 első ajtókárpit befejezése van a zsebekkel, illetve a 2 első ülésnek az újrahúzása. És hogyha megvagyunk a középkonzollal, akkor tulajdonképpen már ez a rész is megvan, ezt pedig láttátok már, hogy néz ki. De hogy ne csak egy ilyen nagy szörmebundás középkonzol legyen, elkészült a középkonzolnak a többi része is, ami úgy néz ki, hogy szándékosan követi az autó teljes koncepcióját, azaz lett egy külső bőrözött keret, ezzel a gesztenyebarna nappabőrrel lett egy alkantarázott középső rész, ez egyébként így fog majd kinézni. Kockás szövetanyaggal ellátott kapcsolókat tartó középső rész is, ide jön be a 2 kapcsoló, és még az egészre jön ide egy kifilcezett rész, hogyha beledob az ember bármit, akkor ne kopogjon, és erre jön az egyedileg készített váltó takaró. Tulajdonképpen még egy 2,5 hetünk van arra, hogy befejezzük a projektet, most március eleje van pont. Ennek március 30-ára kész kell lennie, kész is lesz, mert amikor befejeztük az autót, innen még visszamegy egy ellenőrzésre, egy futóműállításra, egy kicsikét lejjebb lesz téve az autó hátsó része, mert elől nagyon le van tekerve, hátul még egy kicsit nagy a távolság. Amikor ez elkészült, akkor elmegy egy polírozásra, egy fényezés korrekcióra, egy fóliázásra, illetve kerámiázásra, és akkor tulajdonképpen a tulajdonos megfogja a kulcsot, beül a kocsiba, és egészen meg sem fog állni Olaszországig. Ez lesz az első útja az autónak, úgyhogy azonnal éles bevetésen lesz. Bekerült a középkonzol, ami bőr és alkantara variációval lett véglegesítve. Bekerült az egyedi középkonzol meghosszabbítás, véglegesítettük a váltókart, a váltógombot, bekerült a kormány, ez most már végleges is, egy egyedi Porsche dudagombbal. Idevaló küszöb takaró borítás, az a gyári szálcsiszolt alumínium színébe tündökölve nem igazán szép, inkább elütte teljes mértékben az utastértől, úgyhogy próbálkozásokat végeztünk, bőrszínre színteresztettük a régit, mert ebből kap ugye újat, de nem lehet azt a nagyon mat felületet elérni ebben a bőrszínben, hogy tényleg passzoljon ide, ezért maradtunk a mat feketé, selyem feketénél, úgyhogy selyem fekete lesznek ezek a vadonatúj küszöbborítások, és amit most csinálunk, készen lettek az egyedi térképzsebek az ajtóba,
És innen majd átadom a szót a Zsoltinak, mert megmutatjuk, hogy néz ki véglegesítve az ajtózseb, és hogy mit is csinál éppen a Zsolti, hogy még különlegesebb legyen. Még mielőtt rátérnénk erre a zsebes történetre, ugye kellett terveznünk egy hálót tulajdonképpen, mivel hogy kivágtuk az oldalát az ajtózsebnek, ezért valamit be kell oda tenni, hogy ugye ne essenek ki a dolgok, amikor ugye ez fel van szerelve. És erre 2 variációt találtunk ki, ebből csak az egyik lesz jó. Ez az egyik, ugye ezt úgy kell elképzelni, hogy ez le lesz bőrözve. Ez egy ilyen nagyon kezdetleges műbőr megoldás, ez pedig egy ilyen mégsejtes, honeycombos megoldás, de nem akar ott maradni, na így. Ez összeveszik a kockákkal az ajtókárpiton. Ez ugye így fog kinézni. Követi a fekete csíkozás, meg van benne egy kis kocka is. Nagyon szép munka, Krisz, a lótúróba. Fogalmazunk úgy, hogy a 90-es, 2000-es években léteztek olyan műhelyek, ahol ez kész és jó és átadható. De látszik, meg ez a biztosító Igen. táblafedél. Igen, tehát hogyha ezt megigazítjuk szépen és majd megszegecseljük, igen. A Porsche felújításával párhuzamosan elkészült az új kárpitos műhelyünk is. Ki lett bővítve, ugye láthattátok, hogy mennyire szét volt verve, kapott új LED-világítást, kapott spotokat, kapott teljes szagelszívást. Azóta már eltelt egy kicsi idő, csak most tényleg a végső állapotot felvesszük. Megkapta az új parkettát, illetve a tapétázást, ajtót, úgyhogy minden át van szerelve, és innentől kezdve már csak használnunk kell. Még egyszer köszönjük szépen a Higgips Kft-nek, hogy ennyire gyorsan és rugalmasan megoldották a srácok, hiszen 3 nap alatt sikerült kibővítenünk a műhelyt. Ugye idáig ért a régi, most azért sokkal-sokkal szellősebb és jobb, úgyhogy köszönjük szépen, de megyünk vissza porsézni, mert ott még azért elég sok teendőnk van. Újabb fejezet a Porsche-nál. Megérkeztek a taposók kintről, a Redline-tól. Egyébként ő egy ilyen feketére porfestett, jó vastag lemezből kivágott cucc, ami taposó, 3 pedál és egy anyós oldali taposó szettet tartalmaz. Fogalmazunk úgy, hogy majdnem méretpontos. Kicsit kellett hozzá alakítani a Krisznek, hogy ez tényleg úgy álljon, ahogy lennie kell. A pedálok felszerelésénél azért sose hagyunk tuning cuccot tuning nélkül. A pedálok alá, a kivágott lukaknál tettünk szépen barna műbört, egyébként, hogy jobban bírja a strapát. Összes kör alakú kivágás alatt egy gyönyörű szép barna szín visszaköszön, ez így mocskos jól néz ki. Ugye itt végül nem a lézer kivágott bőr, vagy műbőr, vagy alkantara lett, hanem egy jó kis hálót kapott, ami egyébként a Cabriónak a szélfogó hálója, erre a célra tökéletes. És az így lett szépen akkor behálózva végig, itt elől is, belül szépen ki lett filcezve, és közben készülnek dolgok, mint például az ajtónyitó kilincs, igazából ez is le van bőrözve. Ezt csak akkor lehet megcsinálni, hogyha iszonyatosan papír, de szó szerint ilyen papírvékonyra van elvékonyítva a bőr, és akkor szépen így visszaforgatva, megragasztva, még az apró kis csíkokba is be lehet ragasztani a bőrt, úgyhogy ez így zseniálisan néz ki. Itt a kárpitos kollégáink ihletet kaptak, és most mindent be akarnak bőrözni, amit csak lehet. És ha már őket említettem, akkor menjünk be, és megnézzük, hogy állnak az ülések. Na, az ülések helyzete, ugye a hátsó részt ezt már láttátok, ez 100%-osan készen van. Ezek is le vannak már varva, ugye elkészültek az üléseknek a szélei, meg a háttámlája, egyébként ez így néz ki, amikor nincs felhúzva az ülésre. Kicsit meg ajtóbehúzót csinál, mert az még hiányzik ugye az ajtónál. A behúzó is és a felhajtható könyöklő is barna színű bőr lesz. Ezt kizárólag egyébként vékonyított bőrrel lehet megcsinálni, mint az előbb említettem nektek, hogy szinte ilyen papírvékonyságúval célszerű dolgozni. Mondjuk a papírvékony erre meg túl vékony, egyébként arra a kis kilincsre tökéletes volt, itt azért kell, hogy legyen egy kis vastagsága.
És akkor így néz ki összevarva az ülésnek az alsó része. Kéderezve is van, ugyanúgy barna színnel. Ide nem akartunk alkantarát tenni, mert ugye az ülésekben nincsen alkantara. A riglik alatti rész leszámítva, ugye ide fog majd bekerülni az alkantara alá, hogy adjon neki még egy icipici háttérszint. Majd így fog kinézni, és akkor arra fog még ugye rájönni ez a keret. Tulajdonképpen ez az utolsó lépés, ami még hátra van a Porsche-ból, meg egy-két apróság, de azt mondom, hogy ilyen 86-87%-osan állunk. Gyakorlatilag az összes bőr elfogyott, az összes alkantaránk elfogyott, ebből maradt egy nagyon-nagyon picike, úgyhogy innen már tényleg a legjobb része jön. Az összeállítás, amely egyébként mögött pont elkészült, már levarta. Összeállítás, és akkor ajtókárpit felszerel, ülések betesz, és akkor tulajdonképpen finito van, és a 4 hónapja tartó utastér módosítás az véget fog érni, és nagyon-nagyon várjuk az összképet, mert az egészen biztos, hogy egyedi lesz, és nagyon-nagyon sok királyrészlettel, ahogy láthatjátok. Még 2 apró érdekes részlet, ezek is lebőrözésre kerültek, szépen végigvarva kézzel, hogy ez se ilyen puritángú is legyen, és a tanksapkát is megcsináltuk, és ő pedig így néz ki, gyönyörűen lebőrözve. Zseniális. Eljutottunk ahhoz a ponthoz, hogy végre beszerelésre készen vannak az ülések. Ugye megtörtént a teljes újrahúzásuk. Egy nagyon jó alap volt, mert ez az ülés már egyszer fel lett újítva, így a szivacsokkal nagyon-nagyon keveset kellett foglalkoznunk. És ugye itt az első ülésnél is belehoztuk ezt a riglis megoldást, amit a hátsó üléssoron láttatok. Szintén kapott az egyik kiválasztó rigli közepe egy gyönyörű szép lézerezett Porsche logót, ilyen kis picibe diszkréten, és emellett nagyon sokat gondolkodtunk, hogy mi legyen a Porsche jellel a fejtámlába, ugye megtartottuk a gyári méretezést, és a választásunk egy alkantarába lézerezett Porsche logó lett, az körbe varva és úgy felvarva a nappal bőrözött fejtámla részbe, úgyhogy ez így zseniális kontrasztot ad, illetve vissza is hozza az alkantara bőr kombót az ülésben is. És még egy apróság, ide is tettünk egy kis szövetet, minden műanyag elemét lebőröztük, hogy így tulajdonképpen egy teljesen újra kárpítozott ülésünk van. Már csak arra vár, hogy beszereljük, és tulajdonképpen kész vagyunk az autóval. Ismét eljött ez a pillanat, amit nagyon-nagyon várunk minden autónál, ugyanis elkészültünk a felújítással, közel 5 hónapot vett igénybe. Ahogy láthatjátok a felvételeken, nagyon sok mindent igyekeztünk megmutatni és felvenni, de még mielőtt belemegyek itt a részletekbe, teljesen büszkén mutogatva, kezdjük a táskával, ezzel bővítettük most a kínálatunkat, ezt minden autóhoz egyedileg tudjuk elkészíteni, ez egy roll-top táska, dupla pántal, hátul cipzáros résszel, és a különlegessége, hogy az autóban felhasznált anyagokkal készül, úgyhogy ezt, hogyha ide helyezzük az ülésre, ez tényleg így egy teljes egységet alkot. Ebben a gyönyörű szép gesztenyebarna bőrös Porsche G modellben, ami 5 hónap munka után állt össze, teljesen egyedi lett és teljesen személyre szabott, de most menjünk be az utastérbe, és mutatom is a nagyon fontos és a rengeteg sok-sok apró részletet. Attól függetlenül, hogy borzalmasan büszkék vagyunk erre az utastérre, hiszen nagyon-nagyon sok fejtörést okozott, hogy ezt így meg tudjuk valósítani. Nem fog belemenni minden részletbe, hiszen a felvételeken ezt láthattátok. Ezt a szép táskát kivesszük azért, hogy beférjünk, és ide tesszük a másik mellé, ugye ez a régi stílusú táskánk, de mind a kettőt megcsináltuk az autóhoz, így a tulajdonosa tulajdonképpen azt használja, amelyiket szeretné. Ez így tényleg egy nagyon jó package, és akkor menjünk az utastérbe, és nézzük, hogy mi is történt. A projekt legnagyobb érdekessége egyébként az volt, hogy nem volt 100%-ban meg a fejünkben, hogy ez az autó hogy fog kinézni. Tulajdonképpen menet közben épült és szépült. Ugye a szőnyeget egyszer megcsináltuk feketére, aztán a tulajdonossal egyeztetve azt kidobtuk belőle, és lett egy sötétbarna szőnyeg. Nem terveztünk bőrbetétet, nem terveztünk kivágott oldalt, legelőször menet közben igen, tehát ugye a zsebek meg legyenek csinálva. Nem terveztünk egyedi középkonzolt, nem volt szó a short shifterről,
Tehát tulajdonképpen lépésről lépésre alakult ki az egész autó. 2 főpontja volt, ami nagyon nagy fejtörést okozott, az egyik az oldalsó zseb, amit látjátok. Több variáció után elnyerte végső formáját, szépen kivágva, meghálózva, át is lehet látni rajta, nagyon egyedivé tette az egészet. Itt is kapott egy bőrbetétet a behúzóka, a kivágásoknak köszönhetően teljes egységet alkot a taposókkal, amik egyébként nem voltak betervezve. Ez egy hirtelen felindulásból vette el a tulajdonos, hogy ő meglátta, és ezt ő szeretné, úgyhogy ezt kintről, a Renline-tól sikerült megrendelni, és relatíve gyorsan, vábolással együtt kb. 2 hét alatt ide is ért. Nagyon jól öltözteti egyébként a lábteret, annyi kiegészítéssel, hogy azért nem annyira méretpontos, kellett rajta faragni egy másfél órát, mire ez tényleg úgy be tudott kerülni a helyére, ahogy most látjátok, így viszont szenzációsan mutat, mind az anyós oldalon, mind pedig a vezető oldalon a pedáloknál. De hogy a részletekről is essen szó, ajtókárpitról ugye beszéltünk, hogyha jövünk a műszerfalhoz, 2 darab hajjárórát kapott, nem tag-hajjár, hanem hajjárórát kapott a műszerfal, megcsináltuk lebegősre a 2 stopperórát, ugye a középkonzolnál lézergravírozással pótoltuk a piktogramokat, alkantarával felragasztva, lebőröztük a szellőzőrácsot, lebőröztük a műszerfalat alkantara kombóval, a Momónak a Mod 07-es kormánya hosszított aggyal került beszerelésre, ugye a short shifterrel egyben, így az egész ad neki egy kicsikét sportosabb vagy utcai versenyautósabb hangulatot, szenzációsan néz ki. Egyébként még a pedáloknál megemlíteném, hogy a kivágások alatt tettünk barna színű műbört, hogy ott is visszaköszönjön a kontraszt. Az üléseket, mint láttátok, megrigliztük, megkédereztük, elrejtettünk benne kicsi Porsche logót az egyik riglibe, mindenhol szimmetrikusan természetesen kapott az autó külső színével megegyező vagy nagyon hasonlító biztonsági öveket is, és hátul, a hátsó részen pedig megcsináltunk egy átvezetést, és ezt mindjárt mutatom is. Szóval a hátsó ülést vagy üléseket lehajtva egyből szembe köszön velünk az említett összekötés, ugye ezt a kis pepita csíkot végigvittük, hogyha le van hajtva a 2 ülés, akkor egy keretet adjon neki, ugyanis ide a tulajdonos kiskutyájának fogunk csinálni egy fekhelyet. Nudlinak, ő egy drótszőrű tacskó, ő még az autónál is többet jelent a tulajdonosnak, amit meg is értünk. Ez még hátra van, de most a felvételeknél nem foglalkoztunk ennek a megmutatásával. Úgyhogy ez így a hátsó rész. Azt is láthattátok, hogy az alsó szivacsokat is megmagasítottuk, kiszélesítettük, hogy kényelmesebb legyen, illetve hogy szebben álljon. Hátul is megkapta az öveket, és az alkantara kalaptartó, illetve tetőkárpit zárja a sort. Azt mondom, hogy ez így azért utas hívogató, bár ebbe az autóba ugye nagyon hátra nem lehet beülni, ez tulajdonképpen egy 2+2 üléses kupé, ami maradjunk annyi, vagy inkább 2 üléses, mert a hátsó része tényleg nagyon-nagyon ritkán és nagyon kevésbé jól használható. A vezető oldalra áttérve itt azért sokkal több részlet látható, a gyújtáskulcsot körbevevő kis borítást is alkantarával borítottuk, egy kis mókás felirattal ellátva, újra fújtuk az óracsoporton a karikákat, mert nagyon kopottak voltak, ő is kapott alkantara bevonatot, kormányoszlop bulkolat is alkantarát kapott. Tulajdonképpen ennél az autónál nincs olyan alkatrész, amihez nem nyúltunk hozzá, vagy nem bőröztük volna át. A sort tulajdonképpen a középkonzol zárja, ami egy teljesen egyedire átalakított középkonzol, hiszen hátrafele ugye gyárilag ez nyitott, és ezt mi szépen bezártuk, csináltunk egy kis alagutat üvegszálból, köszönjük a külső segítséget, és lett egy egyedi kis takarunk is, a rövidített váltókarhoz ne potyogjanak be a dolgok, újra húztuk a kézifékkart is, sőt még a biztonsági övek szárait is bőrrel borítottuk be, ez ugyanúgy igaz az összes műanyagára az ülésnek, kivéve itt a nyitókákat. Úgyhogy így lett teljes a kép, megszámolhatatlan óra ment az autóba, de ilyenkor mindig kárpótol a végeredmény, a tulajdonosnak is nagyon-nagyon tetszik. Még egyszer köszönjük Lacinak, hogy ennyire rugalmas volt, ennyire hagyta, hogy kiéljük magunkat, hiszen teljes szabad kezet kaptunk, természetesen mindent egyeztetve, de akkor is meg tudtunk valósítani egy olyan belsőt, amit megálmodtunk, és hogy azért ne álljunk meg ennél az autónál, érkezik hozzánk egy újabb
Porsche egy 930 Turbo, ami szintén ilyen stílusban, de teljesen más színkombinációban fog elkészülni. Nagyon szépen köszönünk mindenkinek minden segítséget, a műanyagosunknak, Farkas Máténak a rengeteg fújásért, polírozásért és segítségért, és ismét köszönetet kell mondanom a saját kis csapatomnak, akik tényleg szétagyalták magukat, hogy hogy tudunk megvalósítani. Szép volt, srácok, nekem nagyon tetszik, a tulajdonosnak is nagyon tetszik, és reméljük, hogy nektek is nagyon tetszik. Ha ez így van, kommenteljetek, lájkoljatok, osszátok meg és iratkozzatok fel a csatornánkra, mert remélhetőleg nem ez volt az utolsó ilyen nagyobb projektünk, úgyhogy köszönjük szépen a figyelmet, sziasztok! Azért csak sikerült még egy részletet elfelejtenem, a napellenzők is egyediek lettek, belül Pepita, kívül pedig Alcantara, úgyhogy ez is egy kis cukorka itt a végén.